Láttam egy hirdetést. Modellt kerestek. Akartak fotózásra. Mindig is ki akartam próbálni, milyen meztelenül pózolni egy művészi produkcióban. Milyen érzés szereplővé válni egy alkotási folyamatban. S tudván, hogy egy másik test áll a kamera mögött. Kíváncsivá tett. Mi fog ebből létrejönni? Tetszett, hogy szexualitással foglalkozik az anyag. A profilomba vág. Az interjú napasi intenzív volt. Kissé beképzelt, olyan narcisztikusnak bélyegezhető. Őrült forma. Szerepet játszott, de tudta, mit beszél, és határozott volt abban, mit akar. A következő megbeszélést persze a lakására szervezte. Fényviszonyok, berendezés, a stúdiók szarok. Persze-persze nem kell a rizsa. Értettem. Költséghatékonyság, idő, otthoni terep, bármit is jelentsen. Én is haladni akartam a munkával. Egyébként is. Fétisen másokat az otthonukban megfigyelni. Később persze e-mailben kérte, hogy vigyek szexi fehér nemüket és magas sarkút. Aha, jól van. Maszkulin erő volt az írásában. Mintha már előre felállt volna a A lakásán némi bemelegítő beszélgetés után megkért, hogy vegyem le a ruháimat. Mintha egy csésze kávét kért volna. Majd húzzam fel azt a fehér neműt, amit elsőre gondolok. Szép húzás. Érezzem, hogy van kontrollom a döntéseimben. De úgyis azt fogom tenni, amire kér. Kérte, hogy mozogjak szexin. Erővel. De természetesen belengte a teret az elfojtott szexualitás és az erotika. Majd szexin vegyem le a fehér neműm. A bugyit is. Sétálgassak, menjek közelebb. Hajoljak be. Ja, ült, mint egy striptease bárban, aki épp ingyen jegyet kapott a legjobb showra. Igen, a legjobbra. Én meg ki akartam próbálni a munkát, és tettem, amit kért. Miközben időnként az járt a fejemben, mit is keresek itt. Egy pervers kukkolónak mutogatom erotikusan a De közben ott madoszkált fel a mélyről. Szexuális fantáziám egyike. Ami épp most válik valóra. Hát, akkor éljem meg. Kívánta a testem. Imádta, amit lát. Mozgásom játéka pillanatra csavarta el a fejét. Nem volt menekvése. Csapdámba esett. Akart. Finom, puha bőrömhöz akart érni. Telhetetlenné vált. Minden fehér neműmből kivetkőztetett, és kérte, hogy magas sarkúban parádézzak neki. Tudtam, hogy most én dominálok. Nálam a kontroll, és annyi történik, amit akarok. Árad belőlem a szexualitás. Aztán nem bírta tovább. Ki mondta, hogy felizgult, hogy áll a f***a. Az inkét már kigombolta. Amikor a hátam mögött állt, hallottam az öpcsatjának csengését. Lassan, szexuális feszültséggel telten gombolta ki nadrágját. Már rég túl voltunk a munka megbeszélés epizódon. A maga kélyes örömére potyázott. Egyre k***sabb pózokat kérte, hogy neki tetszik. Elővette a f***et és közölte, hogy ki fogja verni. És mozogjak még tovább. Én pedig néztem, hogy milyen esendő ember. Formás combok, sejmes puha bőr, kígyó mozgás. A hálomba tekeredett, miközben zavart, mi a f*** képzel magáról. Mégis enyém volt a dicsőség ledönteni az őrült zsenit beképzelt mosolyáról. Rám adta levetett ingét,
hogy ezzel is kifejezze, az övé vagyok. Az ő illata és bőrének érintése lenkörbe. Hozzám akart érni. Megérintette a mellem. Mondta lihegve, milyen finom a bőröm. Lapadozott nedves után. Egy pillanatra hozzáért. De elhúztam magam. Teljesen magára akart tekerni, végig taperolni a testem, simogatni a p***im. De nem engedtem. Ezt nem kapod meg, barátom. Ó, mindjárt el***ez. Mozogjak, csináljak valamit. Jaj, ti férfiak ilyenkor persze olyan szépen tudtok kérni, könyörögni. Végül a kezébe jött. Aztán, mint ami sem lenne természetesebb, mindenféle kifogással legalizálta vágyának beteljesülését, amiben nem tudtam volna nem egyet érteni. Hiszen így tudtam magamban is rendezni, hogy nem szóltam. Nem állítottam le, mikor úgy éreztem, túlon túlment egy határon. Azt a határt közösen hágtuk át. Akkor is, ha úgy éreztem, ebben az ő felelőssége sokkal nagyobb, mint az enyém. Hálát adtam magamnak, amiért olyan erős voltam, mikor nem mentem hozzá közelebb. Nem engedtem az érintését. Az a határszabás a lelkemből szólt. Visszaélt a helyzetével! És én hagytam. Ez az őrület játszódott bennem napokig. Mégis volt az egészben egyfajta titkos összetartozás. Partnerség. Egy őszinte intim tér, amit alkottunk. És szemtelen. Szégyentelen önfelvállalás.